Figyelj, én úgy ismerem. A fehérlika hófagyizni is jó, de ha zöld vagy sárga, sose vedd a szádba. Saját bőrömön tanultam meg. Ó, erőt eszembe! Tavaly a folyónál tappancs barátom majdnem megdumált. De én hallottam, hogy az egyik bocsnyelve odaragadt egy jéghegyhez, ami aztán kezdett elsodródni. És csak úgy tudták megmenteni, hogy levágták a nyelvét. Ezért most szegény Szelencéta beszél. Voltál már csöndben valahol? Ó, nézd! Éjjeli szivárvány. Már láthatod is a szellemeket. Te tudsz a szellemekről? Persze! Ott van a nagyi, meg a nagypapám. Mami szerint a szellemek hozzák a változásokat a világba. Ezért sárgul meg a falevél, a hold kifli alakot ölt, és az ebihalból béka lesz. Jól van, értem. De tudod, néha azért békén hagyhatnák a dolgokat. Miért mondod ezt? A bátyám is szellem. Nélküle én sem lennék itt. Ott fenn van a bátyád. Hogy került oda? Megölte egy szörnyeteg. Hogy hívják a bátyád? Szitka. Kösz, Szitka! Ha te nem lennél, akkor sosem ismerném Kinályt. Mindig is vágytam egy tesóra.